Halleluja! Köszöntelek benneteket szeretettel ezen a mai napon, és megáldalak benneteket. Mai napon az Úr Jézus Krisztusnak a véréről szeretnék tanítani, és az úrvacsoráról. Ez egy több részes tanítás lesz, és szeretnék egy blokkokat az első alkalommal most a vérről, a vérnek a jelentőségéről fogok beszélni, mit jelent a vér a Bibliába, és mit tudunk a vér által megcsinálni. Uram, köszönöm neked, hogy te már a véred által, te odaadtad a te véredet, a te életedet, hogyha valaki hisz benned, az el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Köszönöm, atyám, hogy úgy szereted ezt a világot, hogy elküldted Jézust, hogyha valaki hisz benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. És köszönöm, hogy megígérted, hogy legyőzik őt a bárány vérével, az odaszánt étel életükkel, és a bizonyságtételüknek a beszédével. Köszönöm neked, hogy adtál nekünk fegyvereket, hogy használhatjuk ezt. Köszönöm neked, hogy az élet és szellem a te szavad. Legyen ma kijelentés és megértés Jézus véréről, Uram, a te véredről, hogy mit csináltál, mit végeztél el, és hogyan tudjuk ezt használni bibliai módon, hogyan tudunk ezzel harcolni, Uram, a te dicsőségedre. Köszönöm ezt neked az Úr Jézus nevében, Atyám, és köszönöm, hogy az megértés, kijelentés, egy új kijelentés, egy új megértés az úrvacsoráról, a te véredről, és azt, amit elvégeztél a kereszten, az Úr Jézus nevében. Köszönöm ezt neked, Atyám. Amen. Az 1 Mózes 4.9-ben olvashatunk először a vérről. 1 Mózes 4.9. És mondta az Úr Káinnak, hol van Ábel, a te atyád fia? Ő pedig mondta, nem tudom, avagy őrizője vagyok-e az én atyám fiának. Mondta pedig az Úr, mit cselekedtél? A te atyád fiának a vére kiállt én hozzám a földről. Mondta azért, átkozott légy a földön, amely megnyitotta az ő száját, hogy befogadja a te atyád fiának a vérét a te kezedből. Első alkalommal már azt olvashatjuk, hogy Káin áldozatot vitt az Úrnak a földnek a terméséből, az átkozott földnek a terméséből, és az Úr elutasította Káinnak az áldozatát. Ábel pedig áldozatot vitt, az állatoknak az állatokból vitt áldozatot, és az Káinnak az áldozatát Isten nem fogadta el, Ábelnek az áldozatát viszont elfogadta. És Káin megölte Ábelt, az ő atya fiát. És azt olvashatjuk, hogy az Úr számon kérte, egy fontos dolog, mindig a hamis egyház üldözni fogja az igazi egyházat. Ha tégedet az Úr elkezd használni, lesznek üldözőid, és lesznek támadóid. Miért? Ha Isten meghallgat téged, és elkezd fölemelni, hogy Józsefet is támadták a testvérei, fognak tégedet is támadni. Bennünket is támadnak, de ne izgulj, ami fontos, az Úr, ha veled van, akkor kicsoda ellened. Káinnak az áldozatát Isten nem fogadta el. Ábelnek az áldozatát elfogadta, és azt olvashatjuk, hogy Káin megölte Ábelt. Mindig lesznek, akik bántják a másik testvérüket. De egy fontos, azt mondja itt Istennek az igéje, a te atyád fiának a vére kiállt én hozzám a földről. Tehát a vér beszél. Mondjátok, a vér beszél. A vér kiáltott én hozzám a földről, és Ábelnek a vére ítéletért kiáltott. Jézus Krisztusnak a vére viszont kegyelemért kiált. Tehát a vér beszél. Az 1 Mózes 9.5-ből olvashatjuk. Isten mondta, Noé az özönvíz után mondta ezt, Noénak, de a ti véreteket, amiben van a ti életetek, számon kérem minden állattól, azonképpen az embertől, kinek-kinek atyáfiától, számon kérem az embernek az életét. De a ti véreteket, amelyben van a ti életetek. Itt azt mondja az ige, hogy nefes, azaz benne van a ti lelketek, a vérben van az élet, és a vérhez kötődik az élet. Tehát a vérben van a lélek, és a vérhez kötődik az élet. Nem véletlen, hogy Isten ezt számon kéri az állattól, és számon kéri az embertől is, az embernek a vérét.
a vér, tehát a vérhez kötődik az élet, és a vérbe van az élet. Amely, aki ember vért ontott, annak vére ember által kellett, hogy kiontassék. Mert a vérbe van a lélek, és a vérhez kötődik az élet. A 3 Mózes 3.8-ba, jó, a 3 Mózes 17.11-et olvasjuk el. 3 Mózes 17.11. Mert a testnek az élete 3 Mózes 17.11. 3 Mózes 17.11. Mit mond az eredetibe? Mert a testnek az élete, itt ez a szó, hogy élet, a nefes. A héberül a nefes a lelket jelenti, az embernek az értelmét, érzelmét, akaratát, a szeretetét, az örömét, a vágyát, a bosszúságát, a szándékát. Mikor Isten belelehelt az emberbe, nefes hainná lett, azaz élő lélekké lett. Tehát az embernek az értelme, érzelme, akaratát is ide kötődik, és ide tartozik az embernek az életéhez. Tehát a testnek az élete, a lélek a vérben van. Isten igéit azt mondja, hogy a testnek az élete, a lelkünk a vérünkhöz kötődik. Egy állatnak a lelke a véréhez kötődik. Én pedig az oltárra adtam azt, hogy engesztelésű legyen a ti életetekért. Életet életért. Tehát engesztelésül adta egy nefest, adott egy nefesért. Egy állatnak az élete, a lelke, ami a véréhez kötődött, az embernek az életéért, engesztelésül. Mert a vér a benne levő élet által szerez engesztelést. Tehát a vér a hozzá kötődő élet és lélek által szerez engesztelést egy ember életéért. Amikor elkövetett valaki egy bűnt az Ószövetségbe, akkor vitt egy állatot, bevitte a paphoz, rá kellett tenni az embernek a kezét az állatnak a fejére, a pap elvágta az állatnak a torkát, a vér kifolyt, és az oltárra kellett tenni az állatnak a vérét. Ezért nem lehet tehát vért enni az Ószövetségbe, és az Új Szövetségbe se lehet vért enni. Tehát egyedül a vérevés tiltotta meg az Úr az Ószövetségbe, az Új Szövetségbe, a mózesi törvénybe, és ugyanúgy az apostolok cselekedetei 15. részébe ezt olvashatjuk. Hol van megírva, hol olvashatunk erről, hogy a fejére kellett tenni, az áldozatnak a fejére kellett tenni az embernek a kezét. 3 Mózes 3.8. És tegye a kezét az áldozatnak a fejére, azután ölje meg azt a gyülekezet sátor előtt, és Áron fiai öntsék ki a vérét az oltárra körös körül. Tehát a vért az oltárra kellett tenni, az áldozatnak a húsát megették a papok, nem minden esetben, mert volt, amikor azt is kellett égetni, a kövérét el kellett égetni, de a hús, az állatnak a húsa, az a papoké volt. A kövérje mindig az úré, és a vér mindig oda kellett tenni az oltára. Tehát a vérhez kötődik az élet, és a vérbe van a lélek. Ez egy titok a vérrel kapcsolatban, miért nem volt szabad vért enni, és hogyan lehetett, miért szabad viszont vért adnunk. Sokan vannak olyan felekezetek, akik azt tanítják, hogy nem szabad vért elfogadni, és nem szabad vért adni. Véradás az egy bibliai dolog, azt mondja, senkinek nagyobb szeretet nincs, mint amikor valaki életét adja az ő atyafiaiért. Az életet, ha véredet adod, akkor az életedet adod. Jézus az ő vérét adta a kereszten, az ő életét adta, érted és értem. És a vérbe van egy titok, amit a démonok nem értenek. Azért kellett Istennek, Isten, mint Isten nem tudott meghalni, mert örökkévaló Isten. Nem tudja az életét odaadni, értünk. De Isten testet alkotott Jézus Krisztusnak,
Azért, hogy Jézus Krisztusban legyen vér, hogy legyen engesztelő áldozat, hogy be tudja mutatni az áldozatot, és a vérét fel tudja vinni a mennyei oltárra, és örökkévaló engesztelésül ott legyen a mennyei oltáron Jézus Krisztusnak a vére. És ez a titok. Ezt nem érti Sátán, ezt nem értik sokan emberek, hogy például amikor úrvacsorázol, és Jézus azt mondta, hogy ez az én vérem, és ez az én testem, és ez az én vérem, amely ti éretetek megtöretett és kiontatott, akkor mit úrvacsorázunk? Mit veszel magadhoz? Jézusnak a testét veszed magadhoz, mint fizikális testet, és megeszed a fizikális testet, és iszol a fizikálisan a vért. A katolikus tanítás azt tanítja, hogy átalakul, átváltozik az ostya Jézus testévé, amiben benne van a vér is. Tehát amikor az emberek vesznek, ezért is nevezik, hogy megyünk áldozni. Biztos hallottatok róla, mondják, hogy megyünk áldozni. Voltak első áldozók, amikor azt mondják, hogy először mennek áldozni. Mi nem megyünk áldozni, és nem megyünk áldozatot bemutatni, mert Jézus Krisztus egyszerre és örökké és tökéletesítette a megszentelteket. Tehát mi nem fogunk áldozni. Tehát nem Biblia, amikor azt mondja valaki, hogy átváltozik Jézus fizikális testévé és vérévé az ostya, mert nem fog átváltozni. A protestáns tanítás azt tanítja, hogy ez Jézus Krisztusnak, a testének a szimbóluma. Tehát úrvacsorai jegyeket veszünk. És ezért mondták a két szín alatt való úrvacsorázás, ez volt egy nagy kijelentés, hogy nem egybe, hanem kettő van, bor és kenyér. És azt mondják, hogy ezek csak szimbólumok. De Jézus Krisztus nem azt mondta, hogy aki veszi az én testemnek a szimbólumát, és eszi az én testemnek a szimbólumát, hanem azt mondta, hogy aki az én, eszi az én testemet, és issza az én véremet, abba van élet. Akkor most szimbólumot veszünk, fizikálisan veszük Jézusnak a testét, vagy mi történik, amikor úrvacsorázunk? Kannibálok vagyunk, vagy csak szimbólumokat, jelképeket veszünk magunkhoz, ami egyik, mind a kettő ellentétben van egyik a másikkal. Akkor mit mond Istennek az igéje ezzel kapcsolatban? Azt mondja Istennek az igéje, hogy igen, amikor úrvacsorázunk, még vegyük a zsidó 12:22-t. Zsidó 12:22. Hanem járultatok a Sion hegyéhez, az élő Istenek a városához, a mennyei Jeruzsálemhez és az angyaloknak az ezreihez. Az első szülötteknek a seregéhez, akik be vannak írva a mennybe, és a mindeneknek a bírájához, Istenhez, a tökéletes igazaknak a lelkeihez. 12:24. És az új szövetség közben járójához, Jézushoz, és a meghintés véréhez, ami jobbat beszél, mint Ábelnek a vére. Azt olvashatjuk itt, hogy a vér beszél. A meghintés vére, Jézus Krisztusnak a vére, jobbat beszél, mint Ábelnek a vére. Tehát Ábelnek a vére beszélt a földről, Ábelnek a vérét beszívta a föld, de Ábelnek a vére a földről beszélt, mert benne volt a lelke. A vér csak, nem csak vérplazma, vérsavó, vörös vérsejt, fehér vértest, hanem vele hozzá kötődik az embernek a lelke. És amikor úrvacsorázunk, akkor nem fizikálisan vesszük Jézusnak a vérét, mert Jézus Krisztusnak a vére a Golgotai kereszten kifolyt, és beitta a föld. Ha beitta a föld Jézusnak a vérét, akkor az a kérdés, hogy hogyan került Jézusnak a vére a mennyei oltárra. Van, amelyik tanítás azt mondja, hogy jönnek az angyalok, és összeszedték ilyen kis kapszulába, és felvitték Jézus vérét a mennybe. De azt mondja Pál, ha ismertem volna Jézus test szerint, nem jelentene számomra semmit se. Mert a test nem használ semmit, a szellem, ami megelevenít. Akkor mit veszünk, mit úrvacsorázunk, hogyan vegyük az úrvacsorát, és mit veszünk az úrvacsorákor? Azt mondja Istennek az igéje, hogy a vérhez kötődik a lélek, a vérben van a lélek. Márk 14:22. És mikor ők evének vevé Jézus a kenyeret és hálákat adván, megtöré és adanékik mondván, vegyétek, egyétek, ez az én testem,
és vevé a poharat, és hálákat adván, és ivának abból, és azt mondja, ez az én vérem, az új szövetség vére, amely sokakért kiontatik. Lukács 22:19. És minek utána kenyeret vette, hálákat adván megszegé, és adná nekik mondván, ez az én testem, amely ti éretetek adatik, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Tehát ott még Jézus Krisztus nem áldoztatott meg, még nem történt meg a kereszten az áldozat, és azt mondta, hogy ez az én testem, és ez az én vérem. Hogyan tudod venni az úrvacsorát, és mi módon, mit jelent az úrvacsora? Nyissuk ki az igét az Ézsaiás 53:1-nél. Az Ószövetségben volt vétekért való áldozat, és volt bűnért való áldozat. Ézsaiás 53:1. És kihitt a mi tanításunknak, és az Úrnak karja kinek jelentetett meg. Felnőtt, mint egy vesszőszálló előtte, és mint gyökér a száraz földből. Nem volt neki alakja és ékessége, néztünk rá, de az ábrázata nem volt kívánatos. Ez a kép arról beszél, amikor Jézus Krisztus a kereszten függött az ég és a föld között. Oda voltak szegezve a kezei, a lábai, töviskoszorú a fején, szét volt verve a feje, ostorcsapások ott voltak a hátán, szét volt darabokba, szafatokba lógott a hús és a bőr rajta, és el volt torzulva az arca, mert öklözték az arcát. Letakarták egy lepellel, és öklözték az arcát Jézusnak, és náddal is verték. Néztünk rá, és nem volt a kívánatos az arc. Elfordították az emberek a fejüket Jézustól. Útát volt. Az emberektől elhagyott. Fájdalmak férfia, és betegségek ismerője. Mint aki előző az orcánkat elrejtettük. Útát volt, és nem gondoltunk vele. Az a szó, hogy fájdalmak férfi, a betegség, az egyik, létezik a betegség, mint szellemi valóság. Amikor emberekért imádkozunk, minden egyes betegségnek van egy szelleme. Ha rák szellemét nem töröd meg, és a rákot, a rákos daganat mögött levő szellemi erőt nem kötözzük meg, akkor vissza kiújul a rákos daganat. Lehet, ha rák, az anyósom 14 évvel ezelőtt kapott rákos szarkómát, rákos vagy 15 évvel ezelőtt, és megműtötték, és visszajött, kiújult neki. És az Úr azt mondta nekem, megmutatom neki, az én szabadításomat, hosszú élettel elégítem meg, és megmutatom neki az én szabadításomat. Több mint műtéten keresztül esett, amikor először vettek mintát a rákos daganatból, vagy abból a daganatból a sípcsontján, akkor megállapították, hogy szarkómája van. És megműtötték. Nem múlt el a daganat, imádkoztunk érte, nem múlt el. Megműtötték, kiújult. És látta a szellemet, ott volt a félelem szelleme, ami állandóan gyötörte az életén keresztül, nagyon sok éven keresztül, és látta, amikor a szellemek megjelentek fizikálisan, látta a szellemi világban, ahogy mindegy pók formájában jött a ráknak a szelleme, és elkezdte őt gyötörni. És egyszer kapott egy kijelentést, pár év után, hogy ez ő teste az Istennek a temploma, és aki megrontja az Istennek a templomát, ez rémaként jött hozzá, azt megrontja az Isten, mert Isten temploma szent. Ez az ő teste. És amikor ezt megkapta a kijelentésbe, átvette, és nem újult ki többet a rákos daganat a szervezetébe. Nincs kemoterápia, nincs áttét, és elmúlt 12-13 évben teljesen tünetmentes az én anyósom, és a leghosszabb élettel van megelégítve, kedveseim. Miért? Mert el kellett bánni a ráknak a szellemével. El kell bánni a pókkal, nem csak a pókhálóval. Sokan jönnek, és azt mondják, hogy én pásztorni szeretnék bűnt vallani. Vannak olyan gyülekezetek, ahol állandóan minden héten jönnek, mert elbuknak egy bűnbe, és jönnek bűnt vallani a pásztorhoz. Majd meggyúlni a papnál. Egy fontos dolog. Ha nem bánsz el a bűngyárossal, akkor folyamatosan fogja gyártani a bűnöket. Ha nem bánunk el a pókkal, akkor hiába pókhálózunk állandóan, a pókot kell megölni. És Jézus Krisztus a kereszten azért halt meg, azért lett odafeszítve, mert nem csak a bűneidet, nem csak a fizikális bűneidet, amit elkövettél,
azért halt meg Jézus, hanem a bűnös természettel kell elbánni, ami gyártja a bűnöket. És Jézus Krisztus oda lett feszítve a te természeted, az ó embered oda lett feszítve a keresztre, hogy ne szolgálj a bűnnek. És amikor te átveszed ezt, mint szellemi valóságot, akkor ez a tiéd. És nem kell ezért állandóan gyötrődnöd és vezekelned. Ez egy szellemi dolog. Ha megragadod, amit már Jézus elvégzett, akkor a tiéd. Ha abba hiszel, hogy neked mindig csak meg kell vallanod a bűnöd, mindig csak állandóan pókhálótlanítani kell, akkor ez történik az életedben. Minden hétről hétre elbuksz. Hétről hétre csak látod magadat, mint egy nyomorult keresztjént. De egy szellem vagy, te egy szellemi ember vagy, és Jézus Krisztus ezt hozta neked, hogy már nem vagy e világnak a szellem alatt, e világ Istenének a szellem, nem vagy, nem e világhoz tartozol, aki újjászületik, új teremtés az. És egy fontos, Jézus Krisztus nem csak a bűneidért, nem csak az elkövetett bűnökért, nem csak egy parázasság miatt halt meg, hanem az, aki kívánja a parázasságot, kívánja a gyilkosságot, a lopást, az abortuszt, a különböző káros démonikus szenvedélyeket. Ő meghalt azért, hogy te ne ezt kívánd, hanem kívánd a jót. Egy bárány füvet legelészik. Egy farkas vért kíván, egy disznó moslékot eszik. Az Isten fia az Isten igéjével táplálkozik. Egy fontos, a szellemedet, ha nem táplálod, meghalsz. Nem csak újjá kell születni, hanem fel kell növekedni és táplálkoznod kell. Ezért fontos Jézus vérét használni. Az úrvacsorakor, mint szellemi valóságot veszük Jézus Krisztusnak a vérét. Nem fizikálisan, hanem szellemi valóságként. Ugyanúgy, mint létezik a bűn, mint fizikai valóság, de létezik a bűn, mint szellemi valóság. Létezik a bűnös természet, és létezik a gyakorlati bűn. Ugyanígy van, azt olvashatjuk, hogy ő megsebesítetett, ami nem csak a te bűneidért, hanem a vétkeidért is. Tehát a bűnös természetet is elvette, és azért halt meg, és megrontatott. Őt azért verték meg, hogy az ő sebeivel meggyógyuljál. Azt mondja az ige, szintén itt, hogy ő nem csak a te bűneidért, Ézsaiás, mindjárt rámegyek az eredetire. Halleluja, köszönjük neked, Uram, a kijelentéseidet. Adjál egy természet fölötti megértést most az én testvéreimnek. Rábala kopárló korema, santa pakodereble csodabosz. Mit vettél el, hogyan végezted el ezt az ő életükbe? Természet fölötti módon, most, az Úr Jézus Krisztus nevében, labdaro komárlosszan, és azt mondja az Úr, le kremérlo gyonama glamérlosszonema, hogy meggyógyítottalak tégedet, labdaro gyonama, és elbánsz a ráknak a szellemével. Most megragadod le, brando berklájszereme, a ráknak a nyújtsátok a kezeteket feléjük, most imádkozzunk az én testvéreimért, akik ott vannak most, ott vagy most a képernyő előtt, lab gyanamoklá, megáldalak most tégedet. Reblik Johnama Gleiser, és az Úr azt mondja, lebreglósza a rákos daganatnak, a tünetnek is, leb Johnama, mondom neked, rák szelleme, az Úr Jézus Krisztusnak a nevébe, hogy elhagyod most az ő életét. Minden daganat, leb Johnama Glapro, a tünetek is eltűnnek az Úr Jézus Krisztusnak a nevébe, és elbász, és nem fogsz meghalni, hanem élni fogsz az Úr Jézusnak a nevébe. És minden így van, lebrak Leidebere, a többi betegségeidét, azaz, Reblik Hanamorle, a betegség szellemének szólok most az Úr Jézus Krisztusnak a nevében, a te életedbe. Reble glamarlokar, Jézus vére által, reble komárlossza, le vagy győzve, így van az Úr Jézus nevében, a Jézus Krisztusnak a sebeivel meg vagy gyógyulva, el van végezve a kereszten. Köszönöm ezt neked, Uram, és ezzel a hatalommal megáldom az én testvéreimet, az Úr Jézus Krisztusnak a nevében, ezzel a kegyelemmel. Uram, dicsújtsd meg a te nevedet az ő életükbe. Dicsújtsd meg most az Úr Jézus nevében. És Szent Szellem, tegyél bizonyságot, hogy mit végzett el Jézus Krisztus. Reble, köszönöm ezt neked, Uram. Szellemi ember vagy. Te egy szellem vagy. Reble, globál, a te szavad, az Isten szava kijön a szádod. Kijönnek a profétai szavak. Reble, klamárla, gyonama, manda, glószarab. És az lesz meg neked, ami megvan írva rólad. Az Úr Jézus nevében, és amit elhiszel magadról is, az Úr Jézus nevében. Így áldalak meg. Amen. Reble kan morra kolosz. Menjünk tovább. Azt mondja Istennek az igéje, pedig ő megsebesítettet a bűneinkért, és megrontatott a mi vétkeinkért. Szintén a bűn, létezik a bűn, mint bűnös természet,
és itt a lázadó természetről beszél, megrontatott, a te pesa, itt pesa szó szerepel, pesa, azaz a lázadó bűnös természet, és megsebesítetett a lázadó bűnös természetedét, és megrontatott a te vétkeidért, azaz a fizikálisan az avon, a bűn, a bűnbeesés, csapás, baj, ezt jelenti a héberül, megrontatott a te vétkeidért is, amiket elkövetett, a fizikálisan elkövetett bűnök. Valaki nem azért vagy bűnös, mert bűnt követsz el, hanem azért követel valaki bűnt, mert a természete bűnös. Lázadó természet. A lázadásnak a következménye jött be a bűn. Ugyanúgy azt mondja, és békességünk büntetése rajta van, és az ő sebeivel gyógyultunk meg. Tehát ő a betegségeidet, negyedik vers, pedig betegségeidet ő viselte, és fájdalmaidat hordozta. Van a betegség, a baj, a nyavaja, és létezik a fájdalom és a szenvedés. A betegségnek a szelleméért is meghalt az Úr, azaz legyőzte a betegséget, mint szellemi valóságot, és legyőzte Jézus Krisztus a fájdalmaira, a konkrét tüneteiret is. Ugyanígy létezik a vér, mint szellemi valóság, és létezik a vér, mint fizikai valóság. Ha valaki elvágod a kezedet, kifolyik a véred, ott van benne a vérplazma, vérsavó, vörösvérsejt, vérfértest, és ott vannak a különböző képzőanyagok, de a vér nem a fizikálisan kiontott vér a kulcskérdés, hanem az elporlat. Viszont a hozzákötődő élet, a mennyben most Jézus Krisztusnak a vére beszél. Mi a vérsavó beszél? A vörös vérsejt, fehér vértest. Nem ezek beszélnek, hanem ami a vérplazma beszél a mennyben. Nem. Jézusnak a vére, mint szellemi valóság. Amikor azt mondta Máriának Jézus, hogy ne illessél engemet, mert még nem mentem föl az atyához. Azt mondta Jézus Tamásnak, hogy márs bele az én sebeimbe, márs bele az én keze, a te kezedet, mert én nem szellem vagyok. Ugyanaz a Jézus mondta. Egyiknek azt mondta, hogy még ne illess engem, mert még nem mentem fel az atyához. Még nem vittem be az áldozatot az atyához. A másiknak meg azt mondta, hogy másd bele a te kezedet az én sebeimbe. Miért? Mert akkor már megjárt a mennyet Jézus, és felvitte a mennyei oltárra az ő vérét. Amikor a főpap bement, és vitte a vért az oltárra, vitte a vért, a frigyládának a tetejét kellett meglocsolni vérrel. És Jom Kipúrnak a napján a papnak a húsenén ott voltak a 12 törzset képviselő drága kövek. És a pap vitte be, és locsolta maga előtt a vért, és meglocsolta. Az egész népért áldozatot mutatott be, bevitte, és a frigyládának a fedelét meglocsolta vérrel. És ott találkozott az Isten az emberrel. Az a pap, az Áron, a főpap képviselte, a népnek a népet képviselte Isten előtt, és Isten találkozott, az ember találkozott Istennel, hogy a véren keresztül, Jézus vérén keresztül lát tégedet az Atya, hogy a vér beszél, folyamatosan beszél a mennybe. És Jézus vére elvégezte, az áldozat ki van fizetve, el van végezve, és a te életedért ki lett ontva az áldozat. És neked már nem kell szenvedned. És amikor úrvacsorázol, akkor ez fog történni. Amikor veszed magadnak az Jézusnak a vérét. A következő alkalommal fogok beszélni, hogyan lehet használni Jézusnak a vérét, mit jelent a vér, és hogyan tudunk ezzel, mint szellemi fegyverként használni Jézusnak a vérét. És nem csak az, hogy meglocsolom, meghintem, van, aki azt mondja, meghintem Jézus vérével az én gyermekemet, meghintem Jézus vérével az én családomat, Jézus vérével az én lakásomat, és locsolgatják, és integetik Jézusnak a vérét. Jézus vérét nem így kell használni. De ezt a következő tanításban fogom elmondani nektek, és most szeretnék értetek imádkozni, és szeretném azt, hogy tudjátok, hogy amikor úrvacsorázol, akkor nem egy fizikális vért veszel magadhoz. Nem is csak egy jelképet, hanem veszed magadhoz Jézusnak a természetét. A lelkét. Azt mondja az ige, aki a parázanval egyesül, egy testő vele, aki az Úrral egyesül, egy szellemű vele. Amikor úrvacsorázol, akkor egy közösségbe vagy Jézus Krisztussal. Összekapcsolódsz vele. És átveszed tőle az ő tulajdonságait is. Átveszed tőle az ő életét. És ez egy szellemi dolog, ez egy prófétai cselekedet. Uram, köszönöm neked,
hogy adtál kijelentést az úrvacsoráról. És köszönöm neked, adtál kijelentést a vérről. És most megáldom az én testvéreimet, hogy amikor úrvacsoráznak, akkor, amikor úrvacsorázunk, akkor amit meghagytál, hogy a te halálodról emlékezzünk meg. Köszönöm, hogy ez nem csak egy jelkép, nem csak egy szimbólum, hanem egy valóságos szellemi cselekedet. És amikor úrvacsorázol, laprakonamala, akkor veszed magadhoz az életet, veszed magadhoz az egészséget, veszed magadhoz Jézusnak a természetét. Így van, és átveszed tőle az ő életét. Köszönöm neked, Reblek, mert aki nem eszi az én testemet, és nem iszza az én véremet, abban nincs élet. És mint szellemi valóságként, mint profétai cselekedetként így fogod venni az Úr Jézus Krisztusnak a vérét. És így áldalak meg titeket ezzel a kegyelemmel, hogy vegyétek és egyétek. És amikor veszed és eszed az Úrnak a halálát és a feltámadását, és az eljövetelét is, emlékezz meg róla. Az Úr Jézus nevében így áldalak meg benneteket, és a következő tanításba beszélünk Jézus vérének használ, hogyan tudod használni bibliai módon Jézusnak a vérét. Az Úr áldjon meg benneteket, és várlak a következő tanításra. Amen.